Sziasztok! Csalánt szedek éppen, meg akarom szárítani teának, ugyanis ebben a videóban azt akarom nektek megmutatni, hogy szerintem hogyan érdemes különböző zöldségeket és gyümölcsöket aszalni, illetve hogyan érdemes különböző növényeket, gyógynövényeket szárítani. És meg akarom mutatni azt is, hogy én ezt mivel csinálom. Nemrég lett egy új gépem erre a célra, és ezt is meg akarom mutatni ebben a videóban. Addig, amíg leszedem a szükséges mennyiségű csalánt, amivel tele tudom rakni a gépet, addig megmutatom nektek azokat a felvételeket, amiket néhány napja csináltam, amikor különböző zöldségeket és gyümölcsöket aszaltam már a géppel. Azt meg csak tanulságként megmutatom nektek, nem kapcsolódik a mai videó témájához, hogy hát szokás szerint vettünk szalmabálákat, hogy leterítsük a kertet, és ezzel a fedéssel megóvjuk a talaj kiszáradását, meg a gaznak a felnövekedését is akadályozzuk, de véletlenül hát nem lehetett tudni előre, nem látszott a bálán, hogy tele van maggal, sikerült olyan szalmát szerezni, amiben van rengeteg búzamag is, és hát nézd meg, itt látszik, hogy milyen szinten kelt ki. Hát ez nem jó, mert ugyan a gaz nem nő fel, de nő helyette búza, hát igazából ez egy szívás, szóval figyeljetek arra oda, hogy olyan szalmabálát ne vegyetek, ami tele van maggal, mert az rettenetes sok plusz munkát és bosszankodást okoz, ezeket most ki kell húzkodni. Na de vissza az aszaláshoz. Először természetesen meg kell mosni a terményeket, majd szárazra törlés után, ha szükséges, kimagozni és eltávolítani a felesleges részeket, például a szárat. A gyümölcsök és zöldségek többségét 2-3 mm vastagságú szeletekre célszerű felvágni, így még viszonylag könnyen megszárad, de azért már a végén sem lesz papírvékonyságú az elszalvány. A rácsokra szorosan egymás mellé is rakhatjuk a szeleteket, hiszen a gép átfújja majd köztük a meleg levegőt, így ez nem jelent gondot. A nagyon lédús terményeket, mint például a paradicsom, jobb inkább szélesebb cikkekre vágni, hogy ne folyjon ki a leve. Persze így hosszabb időre lesz szükség a kiszáradásához. Ezen a gépen érintő kijelzőn lehet szabadon állítani a hőfokot és a szárítási időt is. Ezután pedig csak várni kell néhány órát, hogy elkészüljön a dolog. Ja, és közben célszerű egyszer megforgatni a rácsokat, hogy biztos teljesen egyformán száradjon minden. Na és itt van, ez a kis vödröt teleszedtem, körülbelül olyan 15 szál csalánt szedtem le. Nekem van még tavalyról is, meg nem is iszom minden nap. Szerintem ez elég lesz a következő
tavaszig, hogyha minden nap akarsz inni, akkor is szerintem, ha egy fél négyzetméternyi csalánt meghagysz valahol a kert hátsó sarkába, egyrészt szerintem különösebben rosszul nem is néz ki, másrészt meg kit zavar, és azt leszedett tavasszal, akkor is, ha minden nap iszol, akkor is elég lehet egész évre, meg hát egyébként ugyanígy nálunk az udvarba a cickafarktól kezdve egy csomó gyógynövény csak így megél a kerítés mellett, meg ilyesmi, úgyhogy egy csomó mindent lehet szedni, érdemes nyitott szemmel járni, különböző panaszokra jók ezek a gyógynövények, utána lehet nézni a neten, hogy mi mire való. Na, a lényeg, hogy hát ugye, ahogy láthattátok, az aszalványok is tökéletesen sikerültek, már körülbelül felét meg is ettük, egy kicsit egyébként idővel, hogyha egy ilyen zárt dobozba vagy zacskóba berakod, akkor egy picit így visszapuhulnak, nem lesznek ropogósak, hát például az alma nem is lett teljesen ropogós alapból sem, de mondjuk a banán az elég ropogós lett, de az is egy picit visszapuhult, nagyon finom, a banánból nagyon kevés lesz, az nagyon összemegy, de igazság szerint ennek a lényege az lesz, hogy majd az itthoni terményeket, az itthon a gyümölcsfákon termő gyümölcsöket fogjuk megaszalni, és akkor télen azokat lehet reggelinél például a műzlibe rakni, meg ilyesmi, és így ugye nem kell hűteni, nem kell fagyasztani, hanem természetesen tartósítva lesz azáltal, hogy megszárítod. Tulajdonképpen ez az aszalásnak, meg a szárításnak a lényege. Most megmutatom a kis gépet is részletesen. Ahogy látható is, az elejét kivéve, ez egy ilyen műanyag burkolat, ez nem üveg, hanem egy ilyen plexi szerintem. De? Aha. És maga egyébként az egész géptest az viszont rozsdamentes acél minden irányból, ami tök jó, mert ugye baromi tartós, soha nem fog megrozsdásodni, és szerintem jól is néz ki. Nem nagy az egész, nézd meg, 34 centi széles, így a hossza, vagy hát a mélysége az 40 centi, a magassága pedig 36,5, tehát valójában elég kicsi helyen elfér a konyhászekrényen, és akár lehet neki helyet szorítani. A belseje pedig ilyen, az is teljesen rozsdamentes acél a burkolata, és most nézd meg, ilyen rozsdamentes acél rácsok vannak benne, hát ezt láthattátok már a gyümölcs szárításnál, összesen 10 darab ilyen rácsa van, és azt ilyen rozsdamentes acél a belseje is a gépnek, és ezek az ilyen bordák, ezek tartják ezeket a rácsokat, és összesen 2 darab ilyen műanyag tálca is van hozzá, az egyiket ide beraktam a legaljába, hogy ami lepotyog, esetleg törmelék, azt ezzel együtt könnyű legyen kivenni, meg 2 darab ilyen műanyag rács is van hozzá, ez ugye láthatod, hogy sokkal sűrűbb rács, mint a fém, erre akár ilyen lekvárszerű püréket, vagy pedig apróbb szemű dolgokat is lehet tenni, és akkor az nem potyog át a fémrácson, ez direkt erre szolgál, és akkor a rácsok mérete pedig, nézd meg, 30,5 x 28,5 centi. Ez azt jelenti, hogy összesen a 10 rács az durván körülbelül egy olyan 1 négyzetméternyi területet, szárító felületet jelent, ami valójában nem kicsi, hogyha belegondolsz. Az szerintem egyébként furcsa ez lehetne, vagy szerintem nem célszerű, hogy mivel ugye nem egyforma hosszúak az oldalai, ez nem egy négyzet alakú ez a rács, ezért, hogy így 180 fokkal elfordítva vissza lehet tenni, hogy mondjuk szárítás közben egyszer így megfordítod a rácsot, hogy egyenletesen száradjon, de csak így 90 fokkal elfordítva nem lehet visszatenni, mert ugye ez a mérete, ez így keskenyebb, és így nem marad a helyén itt a polcon, úgyhogy na. Szóval ilyen az egész, meg azt még megmutatom, hogy a paradicsomot, hogyha ilyen vékony szeletekre vágod, az nem célszerű, inkább ilyen gerezdekre érdemes vágni, mert a vékony szeletek azok így hozzá tudnak ragadni, és akkor az így kicsit összepiszkolja a rácsot. Viszont ha már így kiszedtem a rácsokat, meg tudom mutatni a belsejét, tehát nézd meg, ugye ezek a fém bordák tartják a kis polcokat, itt van az aljában ez a műanyag tálca, amivel összegyűjthető a lepotyogó törmelék, és ott a belsejében látod, hogy van egy ilyen fémventilátor, ami így keveri a levegőt, kintről
úgy működik, hogy onnan hátulról szívja be a levegőt, és itt elől az ajtó alatt, majd mutatom, itt van egy rés, és ott fújja ki a levegőt, és így az egész gépet átjárja a meleg levegő, ott a ventilátor körül van egy ilyen kör alakú fűtőszál, az 1000 wattos teljesítményt tud maximum, tehát az nagyon gyorsan fel tudja melegíteni, és melegen tudja tartani ezt az egész belteret. Hát azt mondják, hogy a csalán csípés az a reumás ízületi bántalmakra nagyon jó, de én azért ezt most kihagynám, úgyhogy ezért ilyen kesztyűbe csinálom, ahogy az előbb láthattad is már a szedéskor is, hogy ne csípjen össze-vissza. Így hát valamennyire így eloszlatva. Rárakom, majd meglátjuk, hogy fér be, mert ugye ezeknek azért itt egymás fölé be kell majd férniük. Meglepő módon pont befért az összes, sikerült véletlenül annyit szednem, és látod, hogyha így egy ilyen egy rétegbe rakja az ember, akkor így simán elfér és be lehet tolni, és akkor úgy működik a gép, hogy itt van a érintő kijelzős az egész, és akkor hát most itt a kinti természetes fényben nem annyira látszik a kijelző, a benti korábbi felvételeken láthattátok, és akkor úgy működik, hogy valamelyik programot benyomod, és akkor itt a hőmérsékletet lehet külön állítani. Én ezt mondjuk, 65 fokra, vagy 60 fokra állítom, és akkor az időt is itt külön be lehet állítani. Hát ez ugye nagyon könnyen meg fog száradni, hiszen ilyen vékony levelek, úgyhogy nézzünk először egy 1,5 órát, és akkor innentől kezdve magától el is indul a gép. Már megy is, de hát nem annyira halk a ventilátor, hogy nem is lehet hallani, és egyébként van belső világítása is, azt is láthattátok a benti felvételeken, és akkor azzal, hogyha egy sötétebb környezetbe nézed, akkor a belsejében zajló dolgokat figyelemmel lehet kísérni. Úgyhogy tulajdonképpen ennyi az egésznek a működtetése, hogyha lejár az idő, akkor jelzi a gép, akkor megnézed, hogy kész van-e, és akkor még esetleg rá lehet indítani egy kicsit, hogyha nem száradt meg teljesen. Ja, és amit mondtam, hogy megmutatom, hogy hol fújja ki a levegőt, hát nem tudom mennyire látszik, itt az ajtónak az alján, itt van egy ilyen kis bemélyedés, és akkor ahogy így becsukom az ajtót, itt alulról, nem tudom mennyire látszik, hogy itt a gép test és itt a géptest és az ajtó pereme között itt van egy ilyen kis, nem is tudom, 4-5 mm-es rés, itt fújja kifelé a meleg levegőt, amit itt a hátulján ezen a lyukakon szív be. Itt emögött van a ventilátor, és akkor keresztül fújja a gépen a meleg levegőt, és ha már itt vagyunk hátul, akkor a fogyasztásáról is mondanék pár szót. Ezzel a teljesítménymérővel lemértem a múltkor is a fogyasztását, és akkor az lehet, hogy a 4 óra alatt, amíg a nagy része a dolgoknak megszáradt, az alatt 2 kW-ot fogyasztott összesen, és a plusz még 1 óra alatt még egyet, tehát a paradicsomnak ugye összesen 6 órát kellett mennie, ami azt jelenti, hogy durván olyan 500 wattot fogyaszt óránként ez a kütyű. Most ugyan az elején ilyen 900 wattot mutat, de szerintem azért, mert először, amíg felmelegíti
a belteret, addig ugye maximumon megy a fűtőszál, és akkor utána meg, amikor csak tartani kell a hőmérsékletet, akkor meg kibekapcsol, vagy lehet, hogy szabályozza és lejjebb tudja venni. Igazából ez az óránként fél kilowatt, ez azt jelenti, hogy ha mondjuk telerakod vékony almaszeletekkel, akkor, és az 4 óra alatt megszárad, az 2 kilowatt, tehát akkor az attól függ, hogy most rezsicsökkentett vagy nem rezsicsökkentett áron számolsz, de az egy olyan 70 és 100 forint közötti összeg egy ilyen 4 órás szárítás. Azt szerintem egyáltalán nem vészes. Hát és a hangosságáról meg annyit, hogy most itt van rajtam a mikrofon, itt van a ventilátor, hát ezek egymástól körülbelül 20-25 centire vannak, hát most ez ennyire hallatszik. Igazából egy ilyen nagyon halk, surrogó hangja van, egy néhány méterről már igazából egyáltalán nem is hallatszik, úgyhogy nekem ez kellemes meglepetés volt, mert így akár bent is lehet működtetni, akár éjszakára is el lehet indítani a konyhában, és a szomszéd szobában már nem hallatszik be. Na, az a másfél óra, ez pont elég volt, ilyen teljesen, nézd meg, ilyen csontszáraz, ropogós, ilyennek is kell lennie ahhoz, hogy teának, gyógynövénynek lehessen használni, meg hogy ugye elálljon. Most majd valami papírzacskóba fogom eltenni. Jaj. Ilyenkor, érdekes módon ilyenkor már a család nem szór, ilyenkor már nyugodtan hozzá lehet nyúlni puszta kézzel is, ilyenkor már nem csíp. Na, úgyhogy, amint láthattátok, ez a gép tökéletesen alkalmas zöldségek, gyümölcsök aszalására is, különböző növények, gyógynövények szárítására is. Ahogy mondtam, ezt az itthoni terményekhez fogjuk használni, ez egy fajta hagyományos tartósítási mód, ami miután elkészítetted az aszalványt, nem igényel se hűtést, se semmilyen tartósítószer használatot, se semmit. Én teljesen elégedett vagyok ezzel a géppel, mind a mérete is szerintem egy ilyen itthoni családi használatra megfelelő, az anyagminősége kifogástalan. Nekünk volt korábban egy ilyen kerek műanyag tálcás gép, de hát azért az egy sokkal gyengébb minőségű is, meg valójában ezt sokkal könnyebb használni, hiszen itt külön kihúzhatók ezek a rácsok, nem pedig egymásra vannak rakva a tálcák, amit nem lehet ugye emiatt külön kezelni. Ez egy sokkal tartósabb anyagokból lévő, sokkal jobb minőségben elkészített kütyű. Szerintem, hogyha komolyan gondolod és rendszeresen akarod használni, akkor érdemes lehet egy ilyen komolyabb aszalóba beruházni. A szokás szerint a linkje bent lesz a videónak a leírásában, itt a videó alatt meg tudod nézni. 5% kedvezménykupon is van hozzá, ez egyébként egy olyan 60 000 forint körüli áron kapható a Vevornál, és különböző méretben ennél kisebbek, meg ennél nagyobb méretű ilyen acélaszalójuk is van. Nyilván mindenki az igényeinek megfelelően megtalálhatja a számára ideálisat. Remélem, hogy hasznos volt ez a videó a számotokra. Hogyha igen, kérek egy lájkot, iratkozz fel, hogyha még nem vagy, és találkozunk legközelebb. Sziasztok!